stadionból, és kicsit előjönnek az emlékek, talán azért is, mert itt a nézők között ülnek a kommentátorok, és tényleg jó látni az arcokat, akik várják ezt a mérkőzést, és várják többek között Luke búcsúját. Hetek óta készülnek a diósgyőri szurkolók arra, hogy méltóképpen búcsúzzanak a kapitánytól. Biztos vagyok benne, hogy méltó lesz ez a búcsú, de hát Gallardóról és Fernandóról sem fognak elfeledkezni. Ugye Gallardo szereplésében bíznak, hogy ő marad, Fernando is befejezi pályafutását, mint tudjuk. A másik oldalon közel sem ennyire ünnepi a hangulat, ahogy hallhatták. Természetesen Tóth Bálintól és a stúdióból is ismerjük a helyzetet. Ez a csapat most a bentmaradásért küzd. Ami pozitívum a Lombard Pápa szempontjából, hogy saját kezében van a sorsa, tehát amennyiben győzni tud a DVTK otthonában, akkor biztosan bent marad az élvonalban. Minden egyéb esetben figyelnie kell, hogy mi zajlik a Siófok és az Újpest mérkőzésén. Visszatértek az ultrák is erre a mérkőzésre, ugye a tavaszi találkozókat bojkottálták, de most sikerült megegyezni a klubvezetéssel, hogy erre a nagyon fontos mérkőzésre, amikor búcsúznak Lukétől és Fernandótól, itt lesz mindenki, aki számít. Szenzációs, ahogy a diósgyőri szurkolók viszonyulnak a labdarúgáshoz. Megérkeztek tehát a csapatok piros-fehérben, a DVTK és tiszta fehérben játszik majd a Lombard Pápa együttese. Még egy utolsó biztonsági felhívás. Bacsa Patrikot köszöntik, aki hétfőn ünnepli majd a 21. születésnapját, ővé tehát az első ünneplés. Aztán Vági András, aki az 50. NB1-es mérkőzésén lép pályára. Dudás Hunor ügyvezető adja át a pálya szélén neki az ajándékot. És külön köszöntés jár Fernandónak is, aki amellett, hogy visszavonul, ráadásul ma ünnepli a 34. születésnapját. Most kocog ki a DVTK egyik spanyol légiósa. Fernandót élteti már is a közönség. Fernando Miguel Fernández Escribano, ez a hivatalos neve, és 1979. június 2-án látta meg a napvilágot Malagában. Luke is visszavonul, és úgy döntött a klub, hogy Luka Mezit a klub 10 évre visszavonultatja. A Diósgyőr együttese úgy döntött, hogy 10 évre visszavonultatja Luke 77-es messzámát. Ezért jön most ki Dudás Hunor ügyvezetőhöz, és veszi majd át emlékbe ezt a meszt. Ez is nagyszerű ötlet, nagyszerű gondolat Lukével kapcsolatban. José Juan Luque Jiménezről nagyon sok szó esik majd a mérkőzés során, ezt ígérhetem. 35 esztendős, Cantillana városában született, és nagyon sok klubban megfordult. De mondom, még bőven lesz róla idő beszélni. Hát már most egy kicsit elérzékenyül Luque, aki 2011. januárjában érkezett, és van egy nagyszerű videóüzenet a Diósgyőr honlapján. Ebben elmondja, hogy meg sem fordult a fejében, hogy ennyi mindent fog kapni 2,5 esztendő alatt. Sokkal többet kapott, mint amire gondolt, amikor Magyarországra igazolt. Hát ilyen ünnepi hangulatban furcsa lesz majd a Lombard Pápa játékosainak is a mérkőzésre összpontosítani, márpedig nekik mindenképpen a mérkőzésre kell összpontosítani, hiszen nem babra megy a játék, itt a bentmaradás a tét. És a Lombard Pápa egy nagyon rutinos edzőhöz nyúlt, Tóth Bálinthoz, aki a klub első edzője volt, hiszen 2004-ben, amikor Szombathelyről Pápára kördözött a Lombard, akkor is Tóth Bálint volt a csapat vezetőedzője. Szűcs Lajos a kapuban, Tóth Gábor, Lusztus, Arsics, Tóth Bence, Dóci, Rodenbücher, Szabó, Quintero, Présinger és Griffiths. A legnagyobb probléma, hogy Maric 5 sárgalapja miatt nem játszhat ezen a mérkőzésen, tehát a csapat legjobb góllövője nélkül kell kiharcolni a bennmaradást. Maric ugye 22 mérkőzésen 8 gólt szerzett. A mérkőzés játékvezetője Andó Szabó Sándor. Szűcs és Luque választását ő dirigálja le. 2006 óta vezet az élvonalban. Horváth Róbert és Bozó Zoltán a két segítője.
És akkor nézzük a hazaiak összeállítását, ahol kimaradt Szeidi és Bacsa lesz majd az előretolt ék. Ribánszky a kapuban, Kádár, Gohér, Gallardo, Takács, Bacsa, Vági, Rudolf, Fernando, Vadász és 77-essel José Luque utoljára a DVTK csapatában. És Rakacki Bencére is emlékeznek, aki ugye, hála Istennek úgy tűnik, hogy sokkal jobb állapotban van. Itt Luque két gyermeke is közreműködik a kezdőrugásnál. Tündéri családról van szó. Dávid is egy nagy öleléssel búcsúzik apukától. Hát ahogy Nyilasi Tibor is elmondta, mindig rossz látni bizonyos fokig, hogy egy nagy egyéniség utolsó mérkőzését láthatjuk. És hát még milyen rossz lehet magának a játékosnak megélni, hogy tudja, hogy utoljára lép pályára. A Lombard Pápa Thermál FC-nek tehát 27 pontja van, a Siófoknak 25. Nem nehéz kiszámolni, hogy amennyiben 3 ponthoz jut a Pápa, akkor függetlenül a Siófok Újpest mérkőzéstől bent marad az élvonalban. Megkezdődött tehát az OTP Bank Liga utolsó fordulójának mérkőzése. Piros-fehérben láthatjuk a DVTK együttesét, és tiszta fehérben a Lombard Pápa. Az elefántcsontparti Griffiths, aki azért nagyon jó teljesítmény nyújtott az elmúlt mérkőzéseken. 10 találkozón 2-szer talált be a kapuba, rá tehát mindenképpen figyelnie kell a Diósgyőr védelmének. Takács. A védelem közepén Vadászt és Kádárt láthatjuk, majd a két oldalán Vági és Gohér, a két szűrő középpályás Takács és Fernando, Gallardo, Rudolf és Luque található előttük, és Bacsa az előretolt éták. Az előzetes elképzelés egy 4-2-3-1-es felállás. A másik oldalon Szűcs előtt Dócid, Lustus, Rodenbücher és Présinger. A középpályán Tóth Gábor, Tóth Bence és Szabó Otto, elől pedig Quintero, Griffiths és Arsic. Kockáztatnia kell a Pápának. Ahogy Tóth Bálint mondta, itt már nem lehet abban bízni, hogy majd a következő mérkőzésen javít a csapat, hiszen lehet, hogy a következő mérkőzés majd a másodosztályban lesz, ha itt most nem nyer a Pápa. Tóth Bálint egyébként elmondta, hogy szinte maga sem tudja, hogy miért vállalta el. Többször dolgozott már ugye Bíró Péter tulajdonossal, hiszen a Tatabányánál, Szombathelyen és Pápán is volt a Lombard vezetőedzője Tóth Bálint. Többek között Tatabányán emlékezhetünk rá, hogy felvezette az élvonalba a csapatot, sőt 1999-ben ugyanabban az esztendőben Magyar Kupa döntőbe is vezette a Lombardot, viszont az élvonalban már nem vele kezdte meg a csapat a szereplést. Azt mondta, hogy tulajdonképpen a mai napig nem tudja az okokat, el kellett fogadni a Bíró Péter mondatát, aki egyszerűen annyit mondott ezzel kapcsolatban, hogy hibázott. Minden esetre most megint Tóth Bálintban bíznak a Lombard házatáján. Arsic került a földre, szabadrugás tehát a 3. percben. És Tóth Bálint, aki azt is mondta nagyon sportszerűen, hogy sokan gondolják, hogy ha esetleg kiesik a Pápa, akkor neki nem lesz ebben felelőssége. Szó sincs erről, abban a pillanatban, hogy betette a lábát a Pápa öltözőjébe, ez már az ő csapata. Quintero lövi középre a labdát. Azért nagyon sokan gondolkoznának, vagy nagyon kevesen gondolkoznának így, ahogy Tóth Bálint. Sokan mondanák, hogy hát kérem szépen, én erre az egy meccsre érkeztem, aztán sokat már nem tudok hozzátenni. De hát Tóth Bálint egy nagyszerű figura a magyar labdarúgásban. Azt hiszem, hogy méltatlanul kevés lehetőséget kapott az élvonalban. Quintero szépen húzna el, és ezek szerint nincs szabadrúgás. Gohér. Fernando keresztlabdája. A Vadászhoz kerül vissza. Takács, rossz átadás, Griffiths nagyon szép a csele, Quintero már kiugrásra készen, és ez egy sárgalap lesz, visszarántás miatt. Nem is vitatható, érzésem szerint Kádár kapta ezt a lapot. Nem, Fernando lesz az, így van, Fernando húzta vissza Griffithst, tehát övé a sárgalap.
34. születésnap ide vagy oda. A szabály a szabály, be kell tartani. Jól döntött Andó Szabó Sándor. És ez mindjárt egy ígéretes lehetőség. Rodenbücher irányít. A szabadrugást egyébként valószínűleg Tóth Bence végzi majd el. Az 5. perc. Nem, ballábas lövés fölé. Szabóttól lőtte végül kapu fölé a labdát. Nagyon-nagyon gyenge a Lombard Pápa idegenbeli szereplése. Egyetlen mérkőzést nyert meg 14 találkozóból, 3 döntetlen és 10 vereség. Legutóbb 2012. októberében szerzett vendégként pontot a Pápa. 10 mérkőzés óta nyeretlen, és az előző 7 idegenbeli bajnokiát elveszítette a csapat. Nem csoda, hogy elfogyott az a nagy előny, ami a Siófokkal szemben megvolt. A pápaiak tulajdonképpen csak saját magukat hibáztathatják, hogy ide jutottak, de még van egy javítási lehetőségük, és ez mondom a pozitívum ebben az esetben. Kiengedte Présinger, és itt Kovács Zoltán, akivel szintén váltottam néhány szót, azt mondta, hogy még nincs aláírt papír, de a szóbeli megállapodás alapján marad Diósgyőrben, továbbra is utánpótlás igazgató lesz. Azt ugye már lehet tudni, hogy szintén szóbeli megállapodás született Tomislav Sivic-sel, tehát ő irányítja majd a DVTK csapatát. Ifja Bene Ferenc marad mellette pályaedző, hiszen az ő szerződése is él. Hát ő is különös helyzetben van, mondta is, hogy furcsa ez a szituáció, hiszen, mint emlékezhetünk, ebben a bajnokságban ő még volt a Lombard Pápa vezetőedzője, most viszont már a Diósgyőr munkájáért dolgozik. Ő azt sajnálja, hogy nem kapta meg azt a lehetőséget, hogy tovább dolgozzon a csapattal. Vági. Elpattant a labda Bacsától. Jöhet a beadás jobb oldalról, Fernando elől sikerül fölrúgni a magasba. Kint van a labda, a DVTK dobhat. Vadász Takácstól kapja vissza. Érdemes majd figyelni. A 7. percben járunk, és elindult egy mez, amely Gallardo 7-es számát tartalmazza. Itt látható a velünk szembeni tribűnön, adják végig a szurkolók. Mindegyik spanyol játékosra fölkészülnek, és most hallhatjuk is, hogy Gallardót éltetik. Itt látható tehát az a Gallardo, akinek a folytatásában még bíznak a Diósgyőr szurkolói. A DVTK Fórum Foci Team szurkolói csoport készül hetek óta Luque méltó búcsúztatására és a spanyolok ünneplésére. Tehát láthattuk, hogy Gallardo messzámát már viszik végig a tribünön, és majd a 20. percben hasonlóra számíthatunk Fernandóval kapcsolatban. A 77. percről még egyelőre hadd ne essék szó, az ugye Luque messzáma. Nyilván a játékosok nem foglalkozhatnak ezzel, nem koncentrálhatnak arra, hogy hogyan ünneplik őket, hiszen nekik a játékkal kell foglalkozni. Ribánszkit láthattuk. A mérkőzés első szögletét a Lombard Pápa végzi el. Andó Szabó Sándor figyelmeztet még, pont akkor, amikor Tóth Bence már neki indult. Most jöhet a szöglet. Tóth Bence nagyon jól csavarodik, Ribánszki csak ütni tudja, Luque. Szép csel volt, és Ribánszki. Nagyon jó megoldást láthattunk ám, Rodenbücher lőtt. Justus. Griffiths készíti le, Szabó Ottó, Arsic irányába, és Ribánszki érkezik a kapuból. Tóth Bálint, aki egyébként a mérkőzés végkimenetelétől függetlenül marad a Lombard Pápánál, azt mondta, hogy egyébként el sem vállalta volna,
de azt is mondta, hogy egyáltalán nem mindegy, hogy hol lesz az a folytatás, tehát hogy az élvonalban vagy a másodosztályban. Azt hiszem, hogy ezt mindenki átérzi. Óriási a tét, de hát mondom, valahol magát hibáztathatja a Pápa, hogy ide került, hiszen március végén 11 pont volt az előnye a Siófokkal szemben. Gohér a képen. Most kapja meg a labdát a baloldali védő. Próbálta a vonal mellett végigkurítani. Nem volt jó ez a passz. Fernando irányít, és Kovács Zoltán. Hát mindkét csapat, ugye itt az edzőváltásokból is tudjuk, hogy azért a várakozások alatt szerepelt ebben a bajnokságban, ezt nehéz lenne titkolni mindkét oldalon. Nyilván a Diósgyőrnél sem úgy számoltak, hogy 37 pontjuk lesz, és a 12.-13. helyen állnak majd. Tóth Bence lövi fölé. Eltelt 10 perc, inkább a Lombard Pápa játszik mezőnyfölényben, bár az elmúlt 1-2 perc talán a diósgyőri csapaté. Fernando. Fernando 36-szor játszik a magyar élvonalban, eddig 6-szor volt eredményes. Fernando indít balra, Gohérnak kell befutnia, sőt Rudolf is ott van, és végül egyikük sem éri el. Egy hajszálnyival hosszabb volt ez az indítás. Nagyobb ívben mutatja talán Kovács Zoltán Fernandónak. Tavaly a 7. helyen végzett a DVTK, ehhez képest komoly visszalépés ez a szezon. Az viszont kétségtelen, hogy hazai pályán az 5. legjobb csapat a DVTK, hiszen 14 mérkőzéséből 8-at megnyert, 4 döntetlen, 2 vereség. A 37 pontjából 28-at hazai pályán ért el a Diósgyőr. Csak az Eto és a Rákóczi, a Kaposvár és a Győr tudta tehát legyőzni ebben a stadionban a Diósgyőrt hazai pályán. Tóth Bence. Jó beadás. Kádár tisztázott fejjel. Siófokon már 4 órája tart a mérkőzés, nincs még gól, tehát Siófok-Újpest 0-0. A Siófoknak mindenképpen győzni kell, hogy maradjon esélye, hiszen 2 pont a hátránya a Pápával szemben, a döntetlent jelentő 1 pont semmit sem ér. Dóci sérülés miatt hiányzik Nagy Sándor, egy bokaszalak húzódása van. Ő helyettesíti a védelem jobb oldalán, a másik oldalon Abdurrahman, Gosztonyi, Tisza, Tajti és Csirszki is még sérült, vagy éppen lábadozik különböző műtétek után. Kádár, Vadász, Takács, Fernando, Gallardo, Griffiths indulna, szabadrúgást harcol ki. Andó Szabó Sándor érkezik Kádárhoz. Ott volt egy kis könyök munka, amivel megállította Griffitht. Borzasztó nehéz ellenfél lehet az elefántcsontparti támadó, hiszen nagyon-nagyon jó felépítésű futballista. Jó a szabadrugás és a csúsztatás is, elkerüli azonban a kaput. Szabó Ottó jól küldte a 16-os környékére. Itt jön az ívelés, és sikerül ugyan megcsúsztatni, de nem veszélyes a kapura Griffiths fejese. Tóth Bence. Nagyszerű sarkazás, gyönyörű meglátás volt. Présinger lövi középre. Megint a Pápa perceit láthatjuk. Sokan mondták egyébként
hogy nem létezik, hogy az ünnepre készülő spanyoloktól búcsúzó Diósgyőr hazai pályán kikapjon a Pápától, mert akkor itt óriási morgolódás lesz a szurkolók körében. Hát eddig, megmondom őszintén, a Pápa nagyon nyíltan játszik, és jobb teljesítményt is nyújt, mint a Diósgyőr. Itt van az előző nagyszerű sarkazás. Most viszont Rudolf indul, Les szabadrúgással folytatódik tehát a mérkőzés. Ez nagyon határeset volt, azt hiszem, hogy talán inkább tovább lehetett volna engedni, de borzasztó nehéz persze abban a 100 másodpercben dönteni. Szűcs Lajos rúgja előre, aki a nap ellen védő sapkájában rúgta ki a labdát. Rodenbücher, Tóth Bence, Arsic nem tudja Vági mellett elvinni. Váginak tehát ez az 50. mérkőzése a magyar élvonalban. Most játszik 25-ször ebben a szezonban, tehát meccseinek felét ebben a bajnokságban teljesíti Vági. Szöglet. Valóban Takácsról ment ki a labda. A második pápai szöglet következik. Griffiths várja a szögletet, a háttérben tapsolnak a Diósgyőr szurkolói. Remélik, hogy Griffithshez nem jut el, de majdnem. Még mindig ide-oda pattog, veszélyes szituáció lehet, és Ribánszky véd. Sikerült a fű alatt ellőni. Nem megnyugtató a helyzet a DVTK szempontjából. Össze-vissza pattog a labda, és Quintero. Rudolf. Bacsa próbál lefordulni, nem történt szabálytalanság. Griffiths egy picit gondolkozott, hogy elinduljon a labda után, aztán elindult, de akkor már késő volt. A 17. percben járunk gól nélküli állásnál. Gallardót láthatjuk. Őt már megünnepelték, és hamarosan jön a 20. perc, amikor Fernandót fogja éltetni a közönség. De egyelőre még nézzük a pályát. Luque nagyon szépen lépte át a labdát. Távoli bomba Fernandótól, elepattanóval pedig Tóth Bence indulhatott volna. Gohér. Gyönyörű összjáték, Fernando mesteri labdát adott. Gohér beadása, és elsuhan Rudolf előtt. Szép támadás volt. Ezeket a villanásokat tudják a spanyolok hozzátenni. Nézzék meg Fernando passzát, egészen parádés, ahogy indítja Gohért. És a beadás is jó. Gondolattal maradt le Rudolf a túloldalon. Nagyszerű akció volt. Több ilyen kéne a DVTK-tól, gondolom így érzik a miskolci szurkolók. Már is Luque-t követeli a közönség. Luque nem akarja cserben hagyni a szurkolókat, úgyhogy ott is áll a labda mögött, és Szűcs, nem csodálom, hogy kicsit aggódik. Tökéletes a rúgó technikája az itt látható Luque-nak. Luque, nagyszerű lövés! Kitűnő futballista José Luque. Itt már nézi, hogy hova rúgja, és majdnem betekerte a léc alá. Szűcs azért rajta volt. Tulajdonképpen az első DVTK kapura lövést láttuk. 49. élvonalbeli mérkőzés egyébként Magyarországon José Luque-nak.
többen igazi példaképnek tekintik. Noha tényleg csak 2,5 évet töltött el itt. Gohér. Rudolf. Takács. Luke nézi, hogy kit indítson. Rudolf. Árszív zavarta meg. Takács megpróbálja megforgatni a Diósgyőr, nem, vissza a jobb oldal irányába. Vadász. Most átveszi az irányítást a hazai csapat, amit aztán tényleg várnak a nézők tőle. Luke. Vágjon előre, Árszív csúszott be. Rudolf cselez visszafelé. Rudolf még mindig. Rudolf lövő helyzetben. Nem talált el igazából erőből ballal. És most Fernando a soron, hiszen eltelt a 20. perc. Miközben láthatjuk Rudolf lövését. Nem okozott gondot Szűcs Lajosnak. Most Fernando meze indul el a lelátón. Éppen Fernando szabálytalankodott, még épp időben jött az a mez, mert ugye vigyáznia kell Fernandónak, már van egy sárga lapja visszahúzás miatt. Nehogy leküldjék a pályáról. A Málágában nevelkedett, a Real Madrid C, B és felnőtt csapatában is játszott egy bajnoki mérkőzésen. Valladolid, Betis, Málaga és Diósgyőr, ez pályafutásának rövid rezüméje. A Betisben töltött 6 év talán a legemlékezetesebb számára. Szabótó szabadrúgása, Ribánszky. Nagyon megrúgta Kádárt. A labdára vetődött ki, de saját játékos társát találta el. Borzasztó veszélyesen jött be ez a szabadrúgás, és itt látható, Kádár már nem is figyel oda, hiszen annak örült, hogy elment a nagy veszély, Ribánszkyról elpattant a labda, aztán összefutnak ketten. Ez nagyon balszerencsés ütközés. Ribánszky persze nem tehet róla, hiszen neki a labdát kellett figyelni elsődlegesen. Újra rákezd a közönség Fernando éltetésével. Nézzük meg innen is még egyszer a Luke-féle szabadrúgást. Tényleg biztosított Szűcs Lajos. Hosszan rúgja előre a Pápa kapusa. Griffiths nem érhette ezt el. Takács gyűjti be. Rövid. Vági. Még bent tartotta tehát a Diósgyőr. Most sincs kint. Gallardóról pattan ki a labda. A mérkőzés feléhez érkeztünk, mármint az első félidő feléhez. És 0-0 a DVTK Lombard Pápa mérkőzés, de miután 0-0 a Siófok Újpest is, így bent maradó jelen pillanatban a Lombard Pápa. Griffiths. Gallardo. Sikerül begyötörni valahogy. Rodenbücher. Végül csak oldalt ment ki, tehát bedobás következik és nem szöglet. A Diósgyőr még nem végezhetett el szögletet ezen a meccsen. Vági András. Nagyon jó beadás. Ott a helyzet Szűcs lábbal. Fernando került helyzetbe. Tovább tudta sodorni a labdát, de Szűcs lábbal ki tudta valahogy rúgni. Ez nagy lehetőség volt. Itt, hogyha nem pattan a térdéről Fernandónak, akkor alig, ha nem zicserbe kerül. Itt, ebben a pillanatban. Persze hát örült, hogy talpon tudott maradni.
nagyon lendületesen jött be két védő közé. Szűcs pedig azt tette, amit tennie kellett, ott a csúsztatás mellé! Most sorjáznak a helyzetek a Lombard Pápa kapuja előtt. Változatos találkozó eddig. Íme az első szöglet a hazaiaktól. Tetszett Kovács Zoltánnak. Van helyzet itt, van helyzet ott. Takács. Rudolf. Picit szellős volt most a Lombard védekezése. Luke ballal. Önfeláldozó közbevetődés. Griffiths. Gyönyörűen tette le Tóth Bencének. Tóth Bence hozza. Tóth Bence lövi fölé. Jó kis meccs alakul itt ki. Azt mondta egyébként Tóth Bálint, hogy mindenkivel külön-külön leült beszélgetni, és azt szűrte le, hogy egy rendkívül jó gondolkodású, értelmes, tehetséges fiatalemberekből álló csapat ez, amelynek az első osztályban a helye, és azt mondta, hogy ott is marad az első osztályban a Lombard Pápa. Hát az biztos, hogy ha ez valóban így lesz, akkor nagyon sokat köszönhet majd neki Bíró Péter, már csak azért is, mert ebben a helyzetben nem biztos, hogy sokan elvállalták volna ezt a feladatot. Vadász rúgta ki, Luke oldja meg, Rudolf nem tudja lekezelni. Rodenbücher, Ribánszky. Fernando. Takács. Fernando. Vadász. Vági vissza. Takács kapja. Ilyenkor átadja a területet a Lombard Pápa, és amint megszerzi a labdát, próbál nagyon gyorsan támadást kezdeményezni, mint most is láthatjuk. Más kérdés, hogy rossz az indítás. És most vissza kéne indulni a fehérmezeseknek. Les. Bacsa kapta a labdát. Nagyon határozottan mutatja Bozó Zoltán, hogy les volt. Nézzük meg, ebből a képből nem ez a passz, hanem majd ez, és valóban lesnek tűnik. Néhány centivel előrébb van Bacsa. Nehéz döntés volt, de a lassítás alapján azt mondhatjuk, hogy jól döntött a játékvezetői csapat. Bacsa melléről visszapattan, közben Siófokon a hazai csapat kihagyott egy büntetőt, Melzer nem tudta berúgni a 11-es, tehát 0-0-ra áll a Siófok Újpest mérkőzés. Minden esetre ez is jelzi, hogy a Pápának még nagyobb összpontosításra és még nagyobb támadásokra lesz szüksége, hiszen a Siófok ezek szerint már majdnem vezetéshez jutott. Luke. Fernando. Griffiths ér hozzá, Tóth Bence, Quintero, Griffiths. Tóth Gábor, Gohér, Kádár, Luke. Gyönyörű összjáték, Fernando emelte oda Rudolfhoz. Luke háta mögé, de még tovább lehet tolni. Luke természetesen meg is teszi. Vági tör előre. Vági, üres a jobb oldal. Vágihoz pattan vissza. És mehet tovább, mutatja Andó Szabó Sándor. Kellenek ám ezek a pluszok, amit most például Vági előretörése jelentett. Hát lehet, hogy kezet ér, de szándékosságot semmiképpen sem feltételezhetünk.
Az viszont egy nagyon szép csel. Gallardo. Vági nem tudta középre adni. Arsic. Most a Lombard pápa indulhat. Szabó Ottó néz körül. Arsic. Nem jó a csele. Bedobás. Rodenbücher. Dustus. Szabadrugás a hazai csapat javára. Gohér került a földre. Tóth Gábor dobja vissza egy kicsit mérges mozdulattal. Elérkeztünk az első fél óra végéhez. Nincs ugyan gól, de sok helyzetet láthattunk, és mozgalmas mérkőzés. Változatos a találkozó, amit említettem, mindkét oldalon ünnepelhettek volna már gólt. Nagyszerű labda Gohér irányába. Gohér, Rudolf. Nem tudta megtartani, aztán elterült. Kádár. Luke. Luke keresztlabdája, méghozzá hajszál pontos, ott a nagy helyzet, Szűcsvéd! Kipattanó labda, még mindig ott a helyzet, és már szabadrugás kifelé. Gallardo megmozdulását kapustámadásnak ítélte meg a játékvezető. Hát ez a Luke passz, ez egészen szenzációs. Itt van Gallardo lövése, és Szűcs nyúl a labda után. Érzésem szerint nem birtokolta még a kapus. Ezzel együtt szabadrugás kifelé. Micsoda Luke indítás volt. Ezek a passzok, ezek a megmozdulások valóban nagyon fognak hiányozni a Diósgyőrnek. Takács. Fernando. Fernandóval szembeni szabálytalanságért rúgás. Itt láthatjuk még egyszer magát a szabálytalanságot, valóban nehéz lenne eltitkolni, főleg így a lassítás alapján. Tóth Bálint irányít, kép alján látható fehér melegítő felsőben. Szabó. Dlustus. Rodenbücher. Arsic. Arsic ívelése, Griffithsnek magas. Ribánszkinak nem merő kézzel is fölnyúlhatott. Elég nagy különbség. Rudolf. Nagyon hosszú indítás. Bíztat azért Kovács Zoltán, mint láthatjuk. Azért azt se felejtsük el, hogy például a magyar válogatott Elek Ákos vagy a gólerős Szeidi is ott van a padon, tehát ha úgy adódik, akkor van változtatási lehetősége Kovács Zoltánnak. Rudolf indul el egyedül. Rudolf most tolja ki Lukéhoz. Luke beadása. Szűcs. Mindig van egy várakozás, amikor Luke ér a labdához, hogy most milyen csodát tesz. 33 perc telt el, DVTK, Lombard Pápa Termál FC 0-0 az OTP Bankliga utolsó fordulójában. Ne felejtsék, rögtön az adás után itt a Sport 1-en a harmadik félidő következik, tehát szokatlan időpontban, este fél héttől is szokatlan csatornán, nem a Sport 2-n, hanem a Sport 1-en látható majd az összefoglaló. Többek között Egervári Sándor szövetségi kapitány is a műsor vendége lesz. Quintero. Tóth Bence. Jó volt az elképzelés. Arsic szerintem egy kicsit későn olvasta ki, hogy Tóth Bence mit akar ezzel. 63 esztendős Tóth Bálint, de nem látszik rajta a Vasasnál
serdülő és ifjúsági csapatnál kezdett el edzősködni, aztán a felnőtt csapatnál is dolgozott. A legutóbb a gyulai Grossics Katolikus Labdarúgó Akadémia szakmai vezetője volt, és a Szeged együttesét is irányította. Kádár, Luke. Luke egyből, Rudolf. Rövidnek tűnik. Vadás csak így tudott hozzáérni, hogy kiment a labda. Bedobás tehát a Lombard Pápa javára. Vadász. Kádár. Luke. Fernando. Gallardo. Rodenbücher is csúszik, és ő kanalazza el végül. 10 perc van még hátra az első félidőből. Tóth Bence. Quintero próbál meglógni a jobb oldalon, és ez is egy nagyon nagy indítás. Most Quintero jöhet. Rápattintja Kádárra. Ennél többre nem futotta a válogatott védővel szemben. Pápai bedobás következik tehát. Tóth Bálint borzasztó mérges. Nevezetesen azt várta volna, hogy Dóci sokkal gyorsabban végezze el a bedobást. Griffiths. Griffiths gurítja vissza. Jó lövés, Ribánszky véd. Tóth Bence labdája középre ment. De egy újabb veszélyes szituáció. Nagyon jól talált el Tóth Bence, szépen leszorította. Kádár kapja. Ősszel is egy nagyon jó mérkőzést játszott a két csapat. 2012. november 16-án 2-2-es döntetlen született. A gólok szerzői nem játszanak. Maric eltiltás, Tisza pedig sérülés miatt. Mindkét futballista duplázott. Tisza 2 góljával a vendégcsapat vezetett, aztán a hazaiak egyenlítettek Maric 2 góljával, és azon a meccsen Iványi Zoltán 3 diósgyőri játékost is kiállított, tehát ez is hozzátartozott a mérkőzés forgatókönyvéhez. Nagy Tamás Gosztonyi és Hanek kapott piros lapot. Rudolf. Rudolf nem tette meg Lukénak, így viszont szabadrugás. Ez nem nagyon egyszerű szituáció. Mármint a Pápa szempontjából, hiszen borzasztó veszélyesek a rögzített helyzeteknél a diósgyőriek. Nem lehet vitás, hogy Lustus megállította szabálytalanul Rudolfot. Szóval nem egy életbiztosítás, ami most következik a Pápa szempontjából. Szűcs Lajos nyugodtnak tűnik azért ettől függetlenül, hát persze ki legyen nyugodt, ha nem ő. Nézi, hogy hova állítsa a kéttagú sorfalat. A Siófok ellen egy szabadrugás döntő, Takács hatalmas gólja. Luke ballal vagy Rudolf jobbal? Rudolf jobbal! A hosszú sarokba akarta csavarni. A legutolsó információk szerint 0-0-ra áll a Siófok Újpest mérkőzés, tehát továbbra is bent maradó helyen a Lombard Pápa Thermál FC. Nem jött ki eléggé a belső csavarás Rudolf lövéséből. Ebből a képből lehetett jól látni. De hát ettől függetlenül, mint említettem, már 11-eshez is jutott a Siófok, tehát annyira nem lehet nyugodt a Pápa ezzel az X-el. Bacsa.
Még ritkán volt eddig játékban, most viszont jól játsza meg. Bacsa továbbra is, hosszú volt. Fernando! Ó, micsoda meglátás! Ezt tényleg meg lehet tapsolni. Zseniálisan csinálta Fernando. Még akkor is, ha nem gól. ...276 mérkőzést játszott a spanyol első osztályban. Fernando 55 gólt szerzett. Itt pedig láthatjuk, hogy hány lövési kísérlete volt a csapatoknak. Ez is kiegyenlített. Fernando. Goher. Quintero akarja szerelni. Rudolf. Beszélgettem egy diósgyőri szurkolóval a mérkőzés előtt. Azt mondta, hogy Rudolfnak nagyon sokszor kell hátralépnie, mert nincs egy igazi irányítója a csapatnak, és ezt mindenképpen a következő szezonban meg kéne oldani. Most is látjuk, hogy Rudolf valóban nagyon sokszor jön hátra labdáért, ahelyett, hogy támadással, góllövési szituációkkal foglalkozna igazából. Vági. Belül az utolsó 5 percen az első félidőben. Gallardo. Goher. Nagyon jó beadás. Présinger. Tóth Bence. Rövid. Luke. Takács megmozdulása volt szabálytalan. A játékvezető mutatja, hogy nem kell semmit elhamarkodni. Szépen várják meg a pápaiak, amíg mindenki megnyugszik. Itt láttuk a megmozdulást. Szabótó. Rodenbücher. Már ott ugrott volna Gallardo, hogyha Dlustus felé passzol. Szabó viszi ki. Vági. Viszont miután Szabó nem engedte ki a labdát, sikerült becsúszva előre rúgnia. Most Vági passzolta ki, tehát bedobás következik a Lombard pápa javára. Ezt most Tóth Bálint sem érti. Diósgyőr bedobás következik. Fernando. Kádár. Némi hezitálás után választotta Gallardót. Nagyszerű csellel ugraszt össze két pápa játékost. Gallardo átadása, ez most Zitzer! Miért kellett így elhamarkodni a Rudolfnak? Ez a nagy kérdés, én nem tudok rá válaszolni. Lehet, hogyha visszanézi ő sem. 1-1-ben viheti kapura. Hát ennél nagyobb helyzet nem kell. Érthetetlen. Óriási Zitzer volt. Arsic. Azért az elég furcsa lett volna, ha onnan megkerüli Vágit. Lefújták egyébként Siófokon az első félidőt, 0-0 az állás azon a mérkőzésen. Tehát az a Siófoknak mindenképpen kevés. Bent maradó pozícióban a Lombard pápa. Tóth Gábor vétette el. Egy távoli bomba, ami jócskán azért fölé megy, Szabó kísérletezett. Szerintem itt a nézők még mindig az előző Rudolf helyzet hatása alatt vannak, mert picit elcsendesedett a lelátó, aztán most kezdenek éledezni az emberek. Bacsa. Goher. Bacsa. Nem tudta elvinni, ráadásul Tóth Gábor úgy csúszott be, hogy Bacsáról ment ki a labda. 44. perc, íme még egyszer
zseniális labdát adott Gallardo pedig, és ott van mellette még Bacsa is, tehát hogyha nagyon úgy alakul, akkor még le is tolhatta volna Rudolf, de hát mondjuk egy válogatott csatárnak nem kell ezt letolni, ezt be kell rúgni. Luke, aki pénteken egy közönség találkozón is részt vett, nagyon sokan akartak vele találkozni, több százan is részt vettek, és addig nem ment el Luke, amíg mindenkinek nem adott autogramot. Azt hiszem, ez is mutatja egyrészt azt, hogy milyen népszerű, másrészt azt, hogy ő mennyire értékeli a szurkolók szeretetét. Gohér, pápai bedobás jön. Griffiths vesz nagy levegőket. Kicsit ritkábban látunk most Pápa ellen támadást. Azt mondta egyébként Tóth Bálint, hogy nem foglalkoznak a másik mérkőzéssel, csak a saját találkozójukra összpontosítanak. Hát ugyanúgy 0-0 mindkét találkozó. Itt azért nem lehet panasz a mérkőzésre. Voltak pápai helyzetek, voltak Diósgyőr lehetőségek, tehát azért soha rosszabb 0-0-át egy félidő után. Fazekas Erzsébet, leendő pápai segédedző pedig megindul a kapus Szűcs Lajos irányába. És mindjárt megkérdezzük, hogy milyen volt a Pápa kapujából ez az első játékrész, tehát Fazekas Erzsébethez kapcsolunk pillanatokon belül. Pontosan ez lenne a következő kérdésem, hogy a kapuból te hogy láttad ezt a mérkőzést, mert neked túl sok időd nem volt unatkozni. Hát az igazság az, hogy egy nagyon jó hangulatú mérkőzés, sokan kijöttek, hála Istennek, minden labdarúgó mérkőzésnek ilyennek kéne lenni. Hát nekünk egy picit ugye nagyobb a tét, nyerni kell ahhoz, hogy bemaradjunk. Bízom benne, hogy ez ma sikerül. Tóth Bálinttal is beszéltünk arról, az, hogy ilyen jó hangulat van itt, az segít szerinted a te csapatodnak, vagy inkább egy kicsit hátráltatja őket, hogy nem nektek szurkolnak? Hát engem személy szerint feldob, többiek nevében nem tudok nyilatkozni. Tehát ezt tudja a feleségem is, hogy ilyen közönséggel szeretek, amikor sokan vannak, úgyhogy puszilom őt is otthon. Köszönöm szépen! 14-82-es. Ismételten itt vagyunk, egy ünnepélyes kezdőrugás. Dankó Péter a születésnapjára kapta a családjától ezt a lehetőséget, úgyhogy ő végzi el a második félidő kezdőrugását, legalábbis képletesen. Itt még egy délutáni zivatarból maradt kis tócsa, és hát meg kell, hogy mondjam, gyönyörű hölgyek is kilátogattak a DVTK Pápa mérkőzésre. Egy szurkolót láthattunk közülük. Nincs csere, és jöjjön a második félidő, ahogy itt a helyszíni műsorközlő is említi. Egy időben kezdődik a két második félidő, a Siófok Újpest és a Diósgyőr Pápa meccsen. Vadász. Bacsához nem jut el. Griffiths. Présinger. Nem támadja senki, Présinger ívelheti be. Kádár vágta ki. Présinger dob. Tóth Bence, nagyon szép cselek voltak. A szabadrugás elmaradt, pedig nagyon nézett Andó Szabó Sándor irányába pápai játékos. Rudolf kerül a földre, aztán egymást zavarják a pápaiak. Luke. Takács. Vági. Fernando. Kádár visszafordul és hátrapasszolja Ribánszkihoz.
Rudolfot láthatjuk a képen, aki most elől tartózkodik és várja, hogy esetleg indítsák. Takács próbálja kicsalogatni ellenfelét a Diósgyőr, a Pápa azonban nem jön egy bizonyos pontnál előrébb. Bedobás. Gallardo végzi el, aki játszani fog majd az andalúz válogatottban. 100. születésnapját ünnepli ugyanis a Madridi Labdarúgó Szövetség, és ebből az alkalomból játszik Andalúzia és Madrid tartomány válogatottja egymással. Gallardo is meghívást kapott. Luque. Lusztus lábán pattan meg. Rudolf nem tudja visszatenni. Veszélyes szituáció volt. Vadász. Rudolf mintha bicegne is egy picit. Gallardo teszi vissza Gohérhoz. Luque. Ez a perdítés most nem jön össze. Szabó szerzett labdát és fordul le nagyon szépen ellenfeléről. Szabó indít. Arsicshoz el is jut. A fehérmezesek dobhatnak. Présinger. Griffiths. Tóth Bence. Ribánszki kéri a labdát, hogy minél gyorsabban újra játékba hozhassa azt. Íme az előző szituáció még a másik kapunál. Veszélyesen pattant meg Lusztus lábán, aztán próbálta volna azt hiszem lövésre visszatenni Rudolf, de sarokkal találta el. Talán ennél a mozdulatnál lépett rosszul Rudolf Gergely. A szurkolók feltöltötték az utánpótlást azért jól láthatóan a szünetben. Mindenki hozzávette, vagy magához vette azt, ami még kell a jó foci mellé. Arsics esik nagyot. Luque. Gallardo fordul. Gallardo indítása. Gohér adhatja be. Nagy helyzet. Kipattan. Luque! Azt hiszem az lett volna a Korona. Az ő góljával szerez vezetést a DVTK. Túl nagy gólt akart talán lőni Luque. Ez egy nagyon szép formás támadás volt. 7 méterről fölé vágja Luque, sőt inkább mellé ebből a képből látni. Hát bizony, ez megint egy nagyon nagy lehetőség volt a hazaiak előtt. Kérdés, hogy mennyit lehet még elpuskázni büntetlenül. Gallardo. Gohér. Gallardo. Korábban egyébként már 6 alkalommal játszott ebben a bizonyos andalúziai tartományi válogatottban Gallardo. A madridiak ellen Marchena, Joaquin és Reyes is csapattársa, de ezt péntek este játsszák majd azt a mérkőzést. Szabó jön a labdával. Nem ért el Quintero, már is kigurítás. Tóth Bálint mutatja, hogy gyerünk hátra. Hát igen, érdekes helyzet, mert ugye támadnia is kell a Pápának, ugyanakkor nem nyílhat ki, hiszen abban a pillanatban megindul a Diósgyőr. Tessék lehiggadni, mutatja a játékvezető. Luque és Tóth Gábor lögdösődött. Hát talán most jön ki a feszültség Luquéból is. Andó Szabó Sándor alig, hanem Luquénak és Tóthnak is fölmutat egy sárgát. Hát Tóth Gábor sem volt azért teljesen ártatlan ebben a szituációban. Hiába mondja, hogy ő nem érdemli meg a sárga kártyát. Nagyon csúnyán megrúgta Luquét. Ebből indult ki a csetepaté. Tehát 2 sárgalap egy pillanat alatt. Fernandónak, Luquénak és Tóth Gábornak van sárgája a meccsen. Hazai szabadrúgás az 52. percben. Luque ballal, laposan!
nem tudott beletoldani Gohér. Keményen, erőből lövi be. A Gohér beleteszi a lábát, alig ha nem 1-0. Nem is kellett volna rugó mozdulatot tenni, csak belepaskolni, beletenni az ütőjét hokis nyelven. Továbbra is gól nélküli állás, csak úgy, mint a Siófok Újpest mérkőzésen. Jelen állás szerint bent maradó a Lombard pápa, Gallardo. Nincs szabálytalanság. Griffiths. Nyilvánvalóan a pápa célja lesz, hogy megtartsa valamelyest a labdát. Ennek ellentmond most, hogy Quintero eléggé elhamarkodott lövését láttuk. Gallardo. Vági. Rudolf. Lent maradt Présinger. Tóth Bálint aggódva nézi, hogy mi történhetett a baloldali játékossal. És közben Arsic kap tanácsokat a vezetőedzőtől. Aha, leragadt a lába. Akkor, amikor Vági érkezett, összeütközött a térdük, és közben ki volt támasztva ugye Présinger lába, tehát ebből tényleg nem csoda, hogy nagy fájdalom lett. Csere lesz a Diósgyőr oldalán. Seidi érkezik majd. Hát van egy tippem, hogy ki jön le. Kíváncsi leszek. Kádár. Gallardo. Fernando lépett volna ki. Szép szerelés volt Rodenbüchertől. Arsic. Griffiths. Nem jut el lövőhelyzetig a Lombard pápa, ez talán a legnagyobb probléma. Ugye az előbb láttuk ugyan egy Quintero próbálkozás, de azt azért erős jó indulattal lehet csak komoly lövésnek nevezni. Luque. Fernando. Tóth Bence. Szabó. Arsic. Arsic, nem ugrattak. Griffiths, de nagy labda volt pedig az. Griffiths már megállt, mert arra számított, hogy ebben a támadásban már nem kapja meg Arsic-tól a labdát. Pedig jobban tette volna, hogyha tovább szalad. Rudolf beadási kísérlete kipattant Lustusról, és akkor most jön a csere. És nem jött be az ötletem, vagy a tippem. Azt gondoltam, hogy Rudolfot fogja lehozni Kovács Zoltán, de Bacsa adja el a pályát, és jön Imam Seidi. 21 meccsen 4 gólt szerzett ebben a bajnokságban, és ugye korábban a mérkőzés előtt Vágit már ünnepelték az 50. NB1-es meccsén. Most ugyanezt elmondhatja magáról Seidi is. Tehát 51-szer lép pályára magyar NB1-es meccsen Seidi. Luque. Szücs nagyon rutinosan várt, hogy merre megy a labda, és miután senki nem ért hozzá, egyszerűen csak ki kellett engednie. Seidinek hosszú volt. Szücs kirúgása. Fernando lökött. Griffiths taszította odébb, tehát jogos a szabadrúgás. Jól vezeti a mérkőzést Andó Szabó Sándor. Egyértelmű.
Arsic. Tóth Bence. Takács még spárgába is lemegy az ügy érdekében. Rudolf. Szép keresztlabda. Griffiths nem indul el, csak Immelámmal. Aztán utána egy hatalmasat rúg Kádárba. Ezért kár volt oda menni, mondjuk. Ez sem volt vitatható. Vadász hozza fel. Vági kap hatalmasat. Kicsit ilyen törlesztés íze volt ennek Présinger részéről. Elbeszélget vele Andó Szabó Sándor. Hát csak azért sem értem, mert igaz, hogy vele ütközött korábban Présinger, de Váginak akkor nem volt a szándékos megmozdulás. Megint Hosszil Luke ballábában bíznak a Diósgyőr szurkolói. Nem volt rossz a szabadrugás, de sikerül a pápaiaknak kifejelni. Quintero. Rudolf kapja. Rudolf. Lapos lövés, Rudolf megint. Kicsit kikeveredett már. Nem nagyon segítenek neki a társak, ennek ellenére jó az átadása, Luke. Nincs kezezés. Présinger. Tóth Bence. És ez egy sárga lap Vadásznak. A hazaiaktól már a harmadik labdarúgó, aki figyelmeztetést kap. Ezúttal nem spanyol, hanem Vadász Viktor. Elkésett egy gondolattal. Egy kis bika viadalt is rendeznek itt a lelátón. Ezt is jelezték már a DVTK Fórum Foci Team szurkolói csoportja részéről. Jáborcsik Andrástól kaptunk egy üzenetet, amelyben leírták lépésről lépésre, hogy hogyan köszöntik majd a spanyolokat. Itt van Luke, hát még a 77. perc, alig ha nem különösen szívfacsaró lesz számára. Szeidi ütközik Szűcssel. Semmi gond, mutatja Szűcs Lajos, megpaskolva Szeidi kobakját. Nem tudott már megállni a csatár. Változtatni fog Tóth Bálint is. Méghozzá Tóth Bencét hozza le a hírek szerint, és Belicki Gergő készülődik. Ribánszki a második félidőben nem sok dolga akadt. Ez egy elég nagy hiba volt Rodenbüchertől. Luke indítja Szeidit, és visszahúzta a lábát nagyon sportszerűen Szeidi. Tóth Bence. Ha igaz a hír, és őt hozza le Tóth Bálint, akkor lehet, hogy az utolsó támadásban lehet benne. Arsic. Arsic megpróbálja még visszakanalazni valahogy. És a Diósgyőr dobhat. Pápai játékosok nézik, hogy kinek a számja lesz a táblán, és Tóth Bence jön le, tehát a 61. percben járunk. A Ferencvárost is megjárt, Belicki Gergő érkezik. Ez a 9. mérkőzése ebben a bajnokságban. A 9-ből 8-szor csereként áll be. Gohér. 62. perc, DVTK Lombard Pápa 0-0, és Siófok Újpest ugyancsak 0-0 a legutóbbi információim szerint.
ami továbbra is azt jelenti, hogy őrzi 2 pontos előnyét a tabellán a Lombard Pápa a Siófokhoz képest. Ha minden így marad, akkor a pápaiak bent maradnak, a siófokiak pedig búcsúznak az élvonaltól, de még sok van hátra. Dlustus kíséri ki a labdát. Szűcs állítja le a labdát. Döntetlent még nem játszott itt egymással a két csapat. 4 mérkőzésükből 2-t a Diósgyőr nyert, 2-t pedig a Pápa. Az első 2 alkalommal született egyébként vendéggyőzelem, és a legutóbbi 2 meccsen pedig úgy nyert a Diósgyőr, hogy a Pápa gólt sem tudott rúgni. Arsicsnak hosszú, Ribánszki mozdul ki a kapuból. Luke. Vági, megint egy előretörés, mint az első félidőben. Vági próbálkozik, Szűcs! De szépen csinálta Vági András. A védés is gyönyörű, de most már nem először lép be nagyon jól a játékba a Diósgyőr jobb hátvédje. Ezt nem lehetett másképp elérni. Ahogy hallhattuk, tehát földobja Szűcs Lajost a szurkolótábor. Ennek is köszönhető talán ez a parádés védés. Griffiths csúsztatta meg. Fernando. Igen, hát érezte, hogy ha mindketten a levegőben lesznek, akkor alig, hanem Griffiths nyeri ezt a csatát. Picit odébb tette az elefántcsontparti játékost. Tóth Gábor. Nem volt les. Ribánszki vetődik ki. Vadász. Vági. És megszól csak a Diósgyőr dallam, amit jól ismerhetünk. Nem tudom, egyébként tudják-e a kedves nézők, a dallam megegyezik a Man Without Hats nevű zenekar 1987-es Pub Goes the World című dalának fő motívumával. A szöveg más. Szabó Ottó. Arsics nézi, hogy a háta mögé száll a labda. 65. perc, bedobás a DVTK javára. Amíg Siófokon nem változik a mérkőzés állása, addig nyugodt lehet ezzel az eredménnyel a Lombard Pápa. De ha esetleg valahogy begotol egy gólt a Balaton partján a Siófok, abban a pillanatban ez már nem elég a Lombardnak. Kirúgás. Ugye az bizonyára nagyon sokan tudják, de rendkedvéért elmondom, hogy ha pontazonosság lenne, tehát a Siófok nyerne, a Pápa pedig itt egy döntetlent érne el, Deák Bárdos Mihályt láthatjuk kitűnő birkózónkat, óriási DVTK rajongó, mint tudjuk róla. Szóval akkor 28-28 pontja lenne a két csapatnak, és a Magyar Bajnokság versenykiírása alapján pontazonosságnál a több győzelem számít, tehát akkor a Siófoknak 8 győzelme lenne, a Pápának pedig 7, és ezért maradna bent a Siófok. De mindez feltételes mód, ez nagyon szép, mehet tovább az akció, ott a helyzet, Ribánszki! Elaludtak a DVTK védői, majdnem góllal fizettek érte, Belicki. Az lenne aztán a csodacsere, ha ő rúgná mondjuk a bentmaradást érő gólt. Nagyon nagyot kellett védenie Ribánszkinak. A legszebb pápai jelenet volt a második félidőben. A vendégek harmadik szöglete következik. Szabó Ottó rúgja. Nagyon jól robbant ám be Dlustus. Ez most lapos.
Takács indíthat. Luke megrúgja Rudolf irányába, nem tudott igazából rákészülni erre az indításra. Gohér. Seidi. Seidi. Elbiciklizett ott a védők mellett, de beadni már nem tudta. Ez meg mi volt, kérdezi Kovács Zoltán. Nem ezért küldtem be ezt a fiút, gondolhatja magában. Rudolf fújtat nagyokat. Itt pedig Lagatorral még egy lélektani beszélgetés Tóth Bálint részéről. Ki tudja, eljutott volna ilyen szituációba, hogy ilyen kiki meccset kell játszani a Pápának, ha mondjuk már úgy döntöttek, hogy Zsibóczky Gyulát menesztik, hogy ha akkor rögtön kinevezik Tóth Bálintot. Mondom, ezt nem lehet előre tudni, de az biztos, hogy ez így most egy óriási feladat az edzőnek, az utolsó meccsre beugrani. Bár azt mondta, hogy mindig is tartotta a kapcsolatot a Pápával. Ő úgy számolt 2005-ben, amikor menesztették, hogy még visszatér ide, és valóban visszatér. Tino Lagator jön tehát Lazar Arsic helyére a 68. percben. Griffiths veszti el. Seidi elhagyta a labdát. Fernando. Vadász. Rudolf. Griffiths. Nem tudom ezzel mit akart. Tóth Bálint is sok mindent megélt már a futballban. Nagyon jól tudja, hogy ez a 0-0 jelen pillanatban kedvező, de egy pillanat alatt fordulhat minden. Gallardo került a földre. Ennek eredményeképp egy sárga lap. Dóczy Krisztián kapta. Egyértelműen visszarántotta Gallardót. Luke hanyagul visszalöki. A 70. percben járunk. Luke, Rudolf nem tudott kapu felé fordulni, visszaszerzi azonban a labdát. Griffiths. Nem nagyon támogatják a többiek Belicki próbálkozását. Gallardo külsővel indítja Rudolfot. Középen csak Seidi, 4 védő 2 támadóval szemben. Rudolf, ebből most lövés is lehet. Letolja Lukénak, ott a helyzet, Szücs. Nem volt les pedig. Nem bizony. Ez nagy helyzet lett volna, ha sikerül átvenni Luke a labdáját. Továbbra is mindkét oldalon azért úgy érzem, ott van a gól, a helyzet lehetősége. Griffiths marad lent a földön. A karját fogja. Rálépett egy Diósgyőr játékos, megítélésem szerint már amennyire innen lehetett látni. Nézzük meg még egyszer. Lent van ugye a karja. Igen. Ott rá lépett véletlenül Gohér. Aztán még egy Pápa játékos ül a földön. Présingernek is tanácsokat osztogat Tóth Bálint. Hát tényleg érezni rajta, hogy mindenképpen
a lelkekkel foglalkozik, és próbálja elhitetni azt a csapattal, hogy bent lehet maradni. Ez volt a legnagyobb dolga most, elhitetni a játékosokkal, hogy képesek megoldani ezt a feladatot. Azt is elmondta egyébként a hét elején, hogy akinek sérelmei vannak, és nem akar az NB1-es Lombard Pápában játszani, arra nem tart igényt. Ha valaki úgy érzi, hogy nem tudja vállalni ezt a küzdelmet, akkor jelezze, annak azt mondja, hogy addig ne jöjjön, amíg a diósgyőri mérkőzésen túl nincsenek, és majd, ha tiszta lesz a feje, akkor térjenek vissza a dolgokra. De nem engedhette meg magának, hogy kárt szenvedjen morálisan a csapat. Egyébként nincs arról hír, hogy lett volna ilyen játékos természetesen. A 73. percben járunk, közelítünk tehát a bűvös 77-hez, de nézzük most Seidit még. Rudolf. Vági. Takács. Gohér. Gallardo Quintero elől passzol hátra. Gohér lép be az akcióba, aztán perdül tőle tovább. Tóth Gábor háta mögé megy a paszt, egyre több hibával játszik a Pápa. Itt még hihetetlen drámák lehetnek. Hány olyan bajnoki véghajrát láttunk, amikor akár az aranyérem, akár a kiesés az utolsó másodpercekben dőlt el. Luke, nagyon szép csel, elviszi az üres területre. Jól oldotta meg Rudolf, aztán Luke visszateszi hozzá, gyönyörű támadás. Rudolf, szöglet. Tóth Gábor vágta ki. Remek összjátékot láttuk Lukétól és Rudolftól. És persze egy nagyon szép mentést Tóth Gábor részéről. ...16 percet kell kihúznia a Pápának, és izgulnia, hogy Siófokon ne nyerjen a hazai csapat. Luke szöglete, Szűcs semmit nem látott a labdából. Jöhet a szöglet a másik oldalról. 3-3 a szöglet arány. Innen majd Gallardo rúgja. Gohér egyből középre, Szűcs. Nyugalomra inti a társakat a kapus. Nem mozdult ért a diósgyőri játékos. Présinger. Griffiths. Belicki. Két diósgyőri is lenn marad, miközben Seidi támadhat. Seidi! Nincs szabálytalanság. Közben egy diósgyőri védő a saját 16-osán belül megsérült, és ezért fut oda a játékvezető. Kádár maradt lent. Megnézi Andó Szabó Sándor, hogy mi a helyzet Kádárral, és most hívja a segítséget. Hát nagyon rossz helyen talált el Kádárt a labda, itt pedig nézzük akkor két védő között Seidi. Nem bántották Rodenbücherék igazából. Az más kérdés, hogy két ember összezár, de rugó mozdulat nem volt. Érzésem szerint legalábbis. Továbbra sincs gól, sem a Siófok Újpest, sem a Diósgyőr Pápa meccsen. Megmondom őszintén, erre kevesen számítottak volna. És már készülnek a túloldali lelátón a szurkolók, hiszen a 77. percben léptünk, és most következik valami, amit valószínűleg José Luque egész életében megemleget majd.
Most kéri a helyszíni műsorközlő is, hogy minden szurkoló emelje a magasba azokat a lapokat, amelyekkel kirajzolódik Luke neve. Itt látható a fehér alapon a piros betűk. Így köszönti a 77. percben a 77-es számú José Luquét a Diósgyőr fantasztikus publikuma. Azt mondta a videóüzenetében magyarul, mindig a szívemben leszel. Ez így is úgy is igaz lesz, miközben Szeidi rúgja el keresztbe a labdát. A diósgyőri szurkolók sem felejthetik el Luquét, és biztos vagyok benne, hogy Luque sem felejti el ezt a diósgyőri szurkolótábort. A Sevilla együttesében indult a karrierje, 20 évesen már játszott a nagy csapatban. A Badajoz, az Albacete, az Atlético Madrid, az Espanyol, az Elche, a Malaga, a Murcia, a Granada, megint a Malaga és megint a Murcia, majd 2011 elején a Diósgyőr. Ez pályafutása röviden a 35 esztendős José Juan Luquénak. Először merészkedett külföldre, amikor Magyarországra igazolt, és nem bánta meg. Griffiths cselezgetett. Szabadrúgás a DVTK javára. De hát ennyit az ünneplésről. A mérkőzés után egyébként még ünneplik Luquét. Ott valószínűleg nem lesz időnk azt megvárni, hiszen a harmadik félidő kezdődik majd. De hát itt látható, hogy elérzékenyült a spanyol klasszis. Nem csodálom. Az persze elgondolkoztató, hogy miért ez a spanyol fiatalember örvend ekkora elismerésnek 2,5 év alatt. Hogyan tudta ennyire belopni magát a szurkolók szívébe. Egyébként ugye említettem, hogy kaptunk egy e-mailt Jáborcsik Andrásról, és ő azt mondta, hogy mert Luque testesíti meg a profizmus és az elhivatottság mintaképét, amivel méltán lett példaképe a diósgyőri labdarúgó palántáknak. Rudolf, Glustus, és ami miatt azt mondom, hogy ez elgondolkoztató, ugye itt a Diósgyőrben magyar válogatott játékosok is szerepelnek, de a közönségnek egy spanyol jelenti a profizmust és az elhivatottságot. Ez azért kritika a mieinkre nézve, ez az igazság. Griffiths elég érdekesen akarta tovább tenni a labdát. Vági. Fernando. Rudolf. Quintero készítette le Griffiths, és már indulna is, hát ha visszakapja. Vági. Nagyon jól játszik Vági András. A mezőny egyik legjobbja a jobb hátvéd. Ami, mint tudjuk, azért nem egészen megoldott poszt a válogatottban, tehát ha hosszú távon tudna így futballozni, Egervári Sándor is felfigyelne rá, ez biztos. Miközben érkezik Elek Ákos. Rudolf. Luque. Óriási passz. Gohér! Kapufa! Nagy lehetőség maradt ki. Gohér Gergő. Egészen káprázatos paszt adott Luque. Ez az, amit nem lehet megtanítani, amit most láttunk Luquétól. És Gergő, Gohér Gergő szétforgácsolná a kapufát, ha fából lenne. Fernandót ünnepli a közönség. A másik spanyol klasszis búcsúzik pályafutásától. A 34. születésnapján, az utolsó mérkőzésén hagyja el a pályát az egykori Real Madrid, Betis és Malaga futballista. Köszönjük neki, hogy itt volt, hogy emelte a magyar NB1 színvonalát.
Ez önmagáért beszél, ahogy itt búcsúznak tőle. És jön Elek Ákos. Kovács Zoltán is átöleli még Fernandót. Elek indulna rögtön. Nem történt szabálytalanság. Blusztus vágja előre. Még annyi emlékezetes pillanat ezen a mérkőzésen. Csak gól nem született még. Szépen kísérte ki Vági, nem ért hozzá. 83. perc. 0-0 a DVTK Pápa mérkőzés. Jelenleg ez elég a Pápának a bennmaradáshoz. Quintero. Griffiths. Griffiths valahogy nála marad, megpattan, gól! Vezet a Pápa! Griffiths kiügyeskedte! A 83. percben Tóth Bálint csapata a saját kezébe vette a sorsát. Az elefántcsontparti George Griffiths addig bűvészkedett a 16-oson belül, amíg a lövése meg nem pattant egy védőn. Óriási dicséret illeti Griffithst. El tudja vinni több védő mellett, és vadászon irányt változtat a lövése. Vezet a Pápa a Diósgyőr otthonában. Említettem, hogy valószínűleg lesz dráma. Ez a csel fantasztikus, amivel Kádárt becsapja, és utána Vadász szeretne elmozdulni. Már nem tud elugrani a labda elől. Csodálatos csel volt Griffithstől. Vezet a Lombard Pápa a Diósgyőr otthonában. És jelenleg az is mindegy, hogy mit csinál a Siófok az Újpesttel. Csere a Pápánál, az utolsó ezen a mérkőzésen. Quintero jön le, és Németh Milánt küldi be Tóth Bálint. Alig, ha nem a védelmet szeretné megerősíteni. Quintero életében nem volt még ennyire fáradt. Nézzék meg, hogy lebotorkál Quintero. Míg a tartalék játékvezető Erdős József is mosolyog rajta. 5 perccel a befejezés előtt még egy plusz ember a védelemben. Ugye ott van Dóci, ott van Dlustus, Rodenbücher, Présinger, és most már csatlakozik Németh Milán is. Őrület volt az a csel, amit Griffithstől láttunk, ahogy befűzte Kádárt. És arra is emlékezzünk, hogy Griffiths milyen fontos gólt rúgott a Győri Eto ellen. Az volt az első gólja az élvonalban, akkor a Stefanovicsról kipattanó labdát rúgta be. Szóval, ha bent marad a Pápa, akkor bizony főszerepe lesz ebben az elefántcsontparti csatárnak. Gohér. Luke. És feltettem egy költői kérdést, amikor már a sokadik Diósgyőr helyzet maradt ki, hogy lehet-e büntetlenül ennyi lehetőséget kihagyni. Lehet, hogy nem. Elek. Vági. Luke. Lehet, hogy ez volt az utolsó labdaérintése aktív játékosként, mert hogy Csere
és ő fogja elhagyni a pályát. José Juan Luque Jiménez. A kapitány lejön, és mindenki felállva tapsol a Diósgyőr stadionjában. Hihetetlen pillanatok. Félelmetes. 2,5 év alatt ez az ember így megszerettette magát ezekkel a szurkolókkal. És ez nem lehet véletlen. Tud valamit ez az ember, mondhatjuk rá. Nagy Tamás jön a helyére. Emlékezetes pillanatok ezek. És most még azt is elfelejtik a diósgyőri szurkolók, Veréb György is gratulál neki. Szóval még azt is elfelejtik, hogy vesztésre áll a csapat. Ezzel együtt, hát ha minden így marad, akkor ugye 12. helyen végez a csapat, ami ezzel a kerettel elég komoly betli. De hát most ez nem ide tartozik. Vági. Elek. Takács. Ez most már kapkodás volt. Az utolsó előtti percben járunk. Belicki indul meg, hogy 1-1-ben rávezesse Kádárra. Belicki. Szerelni tud Kádár. Érdekes páros ül majd benne egyébként a harmadik félidő extrában. Weber György, aki a Mezőkövesdet, és Bencés Miklós, aki a Puskás Akadémiát juttatta fel az élvonalba. Ezzel a meccsel kapcsolatban is érdekes a személyük, hiszen Weber Györgyöt a Pápa, Bencés Miklós pedig a Diósgyőr menesztette. Talán túlzottan könnyedén, hiszen azóta egyik csapat sem talál nagyon magára, miközben Luque sírdogál. Kiállítás. Dócinak már volt egy sárgalapja, és a második sárgát is megkapja. Ember hátrányba került tehát az utolsó pillanatokra a Lombard Pápa. Ott a kezezés. Nem ért el fejjel, csak a karjával. Luque most már nincs a pályán, Gohér Gergő végzi majd el onnan a szabadrugást. Még mindig maradnak izgalmak. Gohér. Fejes kapufa, és gól! Kádár egyenlít! Ahogy letelt a rendes játékidő, 1-1. És ezért mondtam, hogy maradnak még izgalmak, mert mi van, ha most Siófokon gólt szerez a hazai csapat? 1-1. Gól lehetne, utána azonban sikerül a kipattanóból gólt szereznie Kádárnak. És közben kapom az információt, hogy az Újpest vezet Siófokon. Tehát ezzel együtt bent marad a Pápa, ha ez így marad. Kádár második első osztályú gólját szerezte. 3 perc lesz a hosszabbítás. Belicki. Belicki át, Griffiths, gól! 2-1-re vezet a Pápa! Tóth Bálint beszalad a pályára szinte Szűcs Lajoshoz. Hát őrület! És nem adják meg Les miatt.
Marad az 1-1, nem adja meg a játékvezető Les miatt. Hát... az. Les volt. Nagyon kemény döntés, de jó döntést hoztak a játékvezetők. Marad az 1-1. Német. Gallardo. Tényleg emlékezetes lesz ez az utolsó forduló. Elek. Nagyon szépen rúgta át a bal oldalra. Gohér csele. Rudolf. Megpattan egy fejen. Szűcs érkezik. Nyilvánvaló, hogy az utolsó másodpercekben várják majd a híradást Siófokról a csapatok, mert hiába mondta Tóth Bálint, hogy nem foglalkoznak a másik meccsel. Ha döntetlen, akkor ugye nem tudja a 3 ponttal abszolút a saját kezébe venni a sorsát a Pápa, tehát meg kell várni, hogy most mi a helyzet Siófokon. Amit tudunk, hogy itt a végeredmény 1-1, nem tudott tehát egyik csapat sem győzni, de jó mérkőzés volt, emlékezetes mérkőzés volt, és Tóth Bálinték is fürkésznek, néznek föl a lelátóra, hogy mi a helyzet, és ünnepelnek, mert talán most hallják azt, hogy az Újpest vezet Siófokon. És ha ez így is marad, akkor a Lombard Pápa bent marad az élvonalban, akkor Tóth Bálint az utolsó meccsen nagyon nagyot alkot. Az Újpest nyert a Siófok otthonában, ez most már hivatalos, ami azt jelenti, hogy bent maradt a Lombard Pápa. Ezzel a hírrel adhatom át a szót Fazekas Erzsébetnek, és ő ezt közölheti Szűcs Lajossal. Szűcs Lajossal, aki már itt áll mellettem, és nem is megy sehová, de mielőtt még vele beszélgetnénk erről a mai mérkőzésről, azelőtt természetesen szeretném megkérdezni Petőr Andrást, hogy mi más lesz még a téma a mai napon a harmadik félidőben. Szia Bözsi, és nagyon jó estét kívánok valamennyiüknek. Ha már Szűcs Lajosról van szó, akkor ezt elárulhatom, hogy egy másik kapus is jön majd. Egy szerintem ugyancsak boldog kapus, Kemenes Szabolcs, hiszen a Honvéd csapatkapitány elmondja majd, hogy hogyan lett bronzérmes a Honvéd együttese. Ezen kívül ezúttal nem csak egy volt, hanem a jelenlegi kapitány is vendégünk lesz. Egervári Sándor is itt van már mellettem, és így aztán kapitányi szemüvegen keresztül is majd beszélünk. Nem csak erről a fordulóról, hanem talán már itt az utolsó fordulót követően az egész bajnokságról. És még valami, ami én azt hiszem, hogy igazi csemege lesz, a harmadik félidő extrában jön majd a két újonc csapat edzője, akik azonban nem újonc edzők az NB1-ben. Bencés Miklós és Weber György egy asztalnál mondják el, hogy hogyan sikerült feljutatni a csapataikat ismét az élvonalba. Rövidesen kezdünk, most viszont akkor Bözsi ismét a tiédő szó, és hallgassuk akkor Szűcs Lajos. Innen üdvözöljük a szövetségi kapitányt, és beszélgetünk a csapatkapitánnyal, hiszen most már egészen biztos, hogy benn maradtok az NB1-ben. Nagyon nehéz menet volt ez a mai, nem? Az tavasz volt a nehéz. Hadd kezdek valamit a feleségemtől, a Vikit, hogy tudod ki ez a két vetét, tudod ki Ága Csillag, na mindegy, hagyjuk ezt, mi maradtunk, az lényeg az. Nagyon nehéz volt a mérkőzés, csókoltatom a feleségem, a gyerekeimet, a Danikámat, a Lalikámat, az édesanyámat, mindenki, bemaradtunk, és jövőre jobbak leszünk. Akkor, hogyha most már a családban mindenkinek mindent megköszöntél, egy kicsit beszélnél a csapatodról is? Nagyon nagyot küzdött a csapat, én úgy gondolom. Mindenképpen szeretném majd megnézni a második gól, ami érvényt jelentettek, hogy les volt vagy nem volt les. A lényegen nem változtat, hála Istennek bemaradtunk. Ez a lényeg. Mindig is bíztam a bennmaradásba, de azt nem gondoltam volna, hogy ez itt a Miskolci stadionban fog ilyen hatalmas szurkoltábor előtt eldőlni. Nagyon nehéz volt. Én úgy gondolom, a csapat jelesre vizsgázott abból, hogy tud küzdeni, tud akarni, és akár meg is eredtük volna ezt a mérkőzést. Én úgy gondolom, hogy most a jobbik csapat hagy itt egy pontot, vagy jobban mondom 2-t, és az pedig a Lombard Pápa volt. Köszönöm szépen a mai napon itt Miskolcon, mindenkinek van oka ünnepelni, ezzel a hangulattal búcsúzunk innen a pálya széléről, viszontlátásra!